Sziasztok! Talán látható, hogy a mostani videót azt a férfi nézőknek készítem, leginkább ők tartoznak a célcsoportba, azok, akiknek a szeretett személyük az nő, úgyhogy azoknak a nézőknek készítem leginkább, de bárkinek hasznos lehet, mert a tanácsok azok mindenképpen tartalmazhatnak olyan szövegeket, vagy olyan dolgokat, amit bárki megszívlelhet, illetve akinek éppen ez újdonságot jelent, mindig jöhetnek olyan üzenetek, ami hasznos lehet. Elmondom nektek is, hogy lehetséges ilyen videót kérni, ugyanígy a személyre szólót a leírásban megtaláljátok a linket, olyan egyénre szóló videós, úgyhogy bele is kezdünk. Megkérdezzük, hogy van ez a szeretett hölgy, hogy van ez a szeretett nő, mit lehet róla tudni, és hogyan éli meg ő a mindennapjait hozzátok kapcsolódóan, meg úgy általában véve is. Tehát most az a kérdés, hogy ez a szeretett nő, ő hogyan van, mi van vele jelenleg, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi állapotáról. Úgy tűnik, ő most nagyon búskomor. Nagyon-nagyon búskomor. Talán azért is, mert hogy az értékekkel nem tudja, hogy hogyan áll, mi számít számára, mi jelent számára értéket, illetve hogy ha már tudja, hogy mi az érték, akkor azzal hogyan sáfárkodjon, mit csináljon. És itt nagyon sok esetben nagyon nehéz eldönteni, főleg így nőként, hogyha most én így az ő női mi voltában mélyedek el, ott nagyon nehéz azt mondani időnként, amikor főleg hozzászoktam egyfajta életszínvonalhoz, hogy akkor még ha időlegesen is, de akkor abból kilépek. Vagy hozzászoktam egy baráti körhöz, és akkor onnan én kilépek. És olyan nekem, vagy úgy érzem itt ezt most, mint hogyha ő neki valami ilyenfajta dilemmában lenne, ilyenfajta döntést kellene meghoznia. Bizony, olyan, mintha a komfortzónáját kellene neki újra kereteznie, és azt újra gondolni. Na, akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt a betegség, mit tudhatunk meg arról bővebbet, mit kell maga mögött hagynia. Azt kell maga mögött hagynia, hogy, és mi miatt ez a nagy depressziós állapot rajta van, hogy azt az önállítást, azt az önhazugságot, az önbecsapást, hogy egy kapcsolat, amelyikben ő benne van, vagy amelyikre gondol, ez most, vagy a ti kapcsolatotok is lehet, de hogy az még megújítható, hogy az a kapcsolat az még újjáérezthető, hogy új szakaszba léptethető, magasabb szintre emelhető, bizony itt lehetséges arról szó, hogy ő emiatt van ebben a szörnyűséges lelki állapotban, hogy mintha szembesülne időről időre azzal, hogy ez így nem jól működik, és nem lehet, de én akarom, meg én tudom, szóval, hogy így ilyen egy nőben az akarom, meg én meg tudom csinálni, gyakran az empatikus készsége
készteti erre a túlzott akarásra, túlzottan az egóból megoldani, de viszont itt látszik az, hogy itt nem ez lesz a megoldás. Nem ez lesz a kivezető út, nem ez lesz a problémának a megoldása, a feloldása, hanem valami más. Na de akkor mi lesz ez a valami más? És akkor erre kérnék a levélre, hogy mi lesz ez a valami más. Mint ahogy az előbb mondtam, hogy itt bizony a komfortzónával kapcsolatban vannak neki bizonytalanságai, elbizonytalanodásai, és bizony itt ki is jött az ő szívének választottja, aki lehetséges, hogy másfajta nívót tudna számára biztosítani, másfajta körülményeket, amivel egyenlőre ő nem tud mit kezdeni. Lehetséges, hogy olyan nagymértékű komfortzóna változtatást igényelne a kettejük kapcsolata, ami hatalmas elbizonytalanodást okoz benne, és ráadásul ez időről időre konfrontációt is magában biztosan, még az is lehet, hogy ezzel a szeretett személlyel is. És lehetséges az, hogy ez a szeretett nő pontosan ebben a nagy dilemmában van, tehát itt látszik az egyik oldal, amikor ő belebetegszik abba a tudatba, hogy már nem ámíthatja tovább magát, mert ez az ámítás, ez újra és újra bebizonyosodott már, hogy nem működik, és itt viszont ott van a valóság, hogy bizony nem lehet fenntartani azt az állapotot, ami eddig volt, itt változtatni kell, nem lehet visszamenekülni például egy meglévő családba, vagy például egy meglévő kapcsolatba, és hogy azt próbáljuk helyrehozni, vagy a ti kapcsolatotok is lehet ugyanez, mindegy, hogy meglévő kapcsolatként melyikre, vagy mire gondolok. A lényeg az, hogy itt neki bizony egy határozott döntést kell hozni, és ilyen értelemben itt a szerencse az mind a sorsnak a kényszerítő erejét is jelentheti, így a levéllel közösen az az én értelmezésemben a sors általi kényszerítést is jelentheti. Amikor viszont nagyon fontos, az előbb már mondtam, hogy középen ott van a pénz, vagyis, hogy ez a komfortzónának a megváltoztatása az jelentős anyagi körülményváltozást is eredményezhet az ő részéről. Lehetséges, hogy néhány dologról időlegesen le kell mondania, és ez, vagy úgy látszik, hogy le kell mondania, és ez nagyon nehezére esik, vagy például helyváltoztatást igényelne, és azt ő elképzelhetetlennek tartja, hogy azt ő megtegye, vagy hogy hogyan tudná megtenni úgy, hogy például a munkahelye ne változzon, vagy hogyan tudja megtenni úgy, hogy a barátait ne veszíts el, és bizony itt ez mindegyik tényező közbejön, meg hogy mi lesz az új barátokkal, meg mi lesz az új munkahelyen, vagy új barátok, új munkahely, új lakhely, pláne. Szóval ez itt bármelyik, és ennek a kombinációja is bejöhet, és ő itt tart, hogy jelenleg ezen, az jött, hogy agonizál, tehát, hogy olyan, hogy nem is véletlenül jött, mert itt azért ez egy nagyon mély depressziós állapotot jelöl, hogy ő valóban agonizál rajta, de el nem tudja képzelni, hogy ő most mit csináljon, hogy csinálja, mert hogy mindent meg akar tartani. Na és akkor itt mondanám el azt, hogy bizony, ahhoz, hogy szintet lépjünk, egy kapcsolat, mi az életünkben például, hogy a tudatszintváltozásunk létrejöjjön, ahhoz bizony áldozatot kell hozni, olyan áldozatot, hogy hátra
kell hagyni megszokott dolgokat, hátra kell hagyni olyan tárgyakat, embereket, akik az életünk részei voltak korábban, de már tovább nem lehet őket magunkkal cipelni. És ha nem tesszük ezt meg, akkor jön a toronyeffektus, és dönt maga alá mindent, és akkor azzal nem tudunk tenni semmit sem. Most egy másik kép villant be, de arról inkább nem. Tehát, hogy az egy nagyon szemléletes kép jött, de azt most inkább nem mondom el, de igen, tehát az, amikor így eltemet maga alá mindent a dolog. Bibliai események is voltak már ilyenek, hogy amikor nem akartak változtatni a Szodoma és Gomorra lakói, az életvitelükkel nem akarták megváltoztatni, és az Isten hitre átérni, vagy visszatalálni, akkor ugye mi történik velük, és a Lót felesége is, hogy kőbálvánnyá válik, vagy sóbálvánnyá válik, hogy kővé válik, mert nézi. Tehát még aki nézi, az is úgy jár, hogy az is magával ragadja ez. És most hasonló kép jött, de ez a finomított változat, amit elmondtam. Szóval, hogy meg kell lépni időnként ezt a dolgot mindenkinek, nézőként is, meg az érintett, szeretett nőként is. Na de akkor lássuk azt, hogy veled kapcsolatosan ennek a szeretett nőnek milyen gondolatai vannak, mit gondol rólad ez a szeretett nő. Arra vagyok kíváncsi, hogy most mit gondol rólad ez a szeretett nő, milyen gondolatai vannak veled kapcsolatban ennek a szeretett nőnek. No, hát itt azért igencsak itt van az, amit az előbbi sor végén volt, tehát, hogy a komfortzónának az elhagyása, megváltoztatása, olyan, mintha erre vonatkozóan valamiféle ígéretet várna tőled, vagy kérne tőled, hogy abban te hogy tudsz neki segíteni. Vagy lehet, hogy ezen gondolkodik, hogy felteszi neked ezt a kérdést, hogy segíts neki ebben. Mert ez neki túl nagy falat, ez neki túl sok. Tehát, hogy itt most azt látom, hogy amikor a veled kapcsolatos gondolatainál bármit is tervez, bármilyen gondolatai is vannak, itt mindenképpen azt látom, hogy a megváltoztatandó körülmények kell összefüggésben, mi a te véleményed? Hogyan gondolod te? Tehát itt ezen körül járnak a gondolatai, és akkor itt az üzenetre kérnék szépen. És itt a kettőtök kapcsolatával összefüggésben, hogy milyen, mondjuk úgy, hogy mit tudsz neki ígérni, vagy mi az, amit te fel tudsz ajánlani, nem is az ígérni, az ígér, tehát a megígérem szót használnám, hanem hogy mi az, milyen ajánlatot tudsz te neki adni, hogy őt segítsd, őt támogasd, és akkor az utazásra is kérnék még, milyen konkrét, mert itt azt látom, mintha konkrétan lenne köztetek erről majd beszélgetés, illetve arról is még, hogy mi van akkor, hogyha valamelyikőtök hűsége, tehát a valamelyikőtöknek az elkötelezettsége megrendül, hogy akkor hogy mi lesz köztetek, hogyan, mit gondoltok, ki mire számítson. Tehát egy olyan fajta konkrét megbeszélést érzek én itt, ami mondjuk egy megfontolt összeköltözést előz meg.
hogy beszéljük meg, hogy hogyan éljük meg a mindennapokat. Ez számodra milyen változtatásokkal járna, és hogyha bejönne mégis a képbe, vagy nem jön össze a kettőnk dolga, leginkább azért, mert mondjuk bejön valaki harmadik a képbe, vagy esetleg neki hiányozni fog a régi élete, akkor hogyan változtassunk, és az mivel járna. Ez olyan, mint hogyha mondtam, valamiféle biztosítékokat szeretne kapni a változáshoz, és amiről nem baj, ha beszéltek, de ne ez legyen a döntésének az egyetlen alapja neki, meg neked sem. Tehát jó, hogyha megbeszélitek azt, hogy például egy közös életről, de ez legyen a befolyásoló, a perdöntő. És akkor még a tolvajra is kérnék, hogy mit jelent itt a tolvaj. Ez azt támasztja alá, amit az előbb mondtam, hogy ő a bizonytalanságát így próbálja kompenzálni, vagy így próbálja alátámasztani, bebiztosítani, hogy ez a te ajánlatodra is kíváncsi, és akkor tegyünk bele kvázi ilyen megállapodásokat, hogyha ez történik, akkor így viselkedünk, és nem akarja kiszolgáltatott helyzetbe hozni magát, hogy ő ilyen vagy olyan helyzetben, akkor mit kérhet tőled. Mert hogy ezt előre rögzítitek, és akkor ennek megfelelően lesznek a játékszabályok. Ami persze most így van, aztán, hogy úgy lesz-e egy adott szituációban, az kérdéses, de ez már az én véleményem volt, mert egyáltalán nem biztos. Ez a túlbiztosítás dolog, ez az egónak a túlbiztosítása, az ego túlműködése, ami nincs összhangban az univerzumba vetett hittel, a teremtőbe vetett hittel, tehát hogyha én lépek, akkor ott az Istennek bevetett hitemnek erősebbnek kell lenni, mint az egóm túlbiztosításának. Én így gondolom, és ott az előbb az égiekre utaló kártya is ezt sugalmazta számomra. De akkor megnézzük, hogy ez a szeretett nő mit érez a néző iránt, milyen érzései vannak ennek a szeretett nőnek a néző iránt, milyen érzései vannak. A múltban nagyon vágyott arra, hogy ő neki egy szentesített, elkötelezett kapcsolata legyen, akár gyerekekkel, és mint a fiatal lányok többsége, főleg így az amerikai filmekben látszik az, vagy lehetett látni, hogy mondjuk a 2000-es évekig ott a nők a lányok úgy nőttek fel, hogy az a minden nőnek a kívánság listáján az első helyen szerepel, hogy legyen egy fiú, aki őt elveszi, eltartja, és neki a gyereket kell szülni, családot kell nevelni, viszi őket, hozza őket. Tehát, hogy olyan, mintha itt ez a nőnek is ez állt volna a múltban a középpontjában, és közben rájött, hogy ez bizony önbecsapás, mondjuk így. Hogy ez nem így működik, az élet nem elégséges, nem elégíti ki azt, hogy jó családunk van, meg vannak a gyerekek, és én ezt mind elintézem, de még az is lehet, hogy olyan munkája van, ami hozzásegít ahhoz, hogy nem elégíti őt ki ez, hanem kezd ráébredni arra, hogy valami több is van ettől ebben a világban, mint hogy ezt a sémát végig éljük, és lehetséges, hogy erre te döbbentetted rá. De akkor megnézzük, hogy mi ez az ajándék.
mert hogy a veled kapcsolatos érzéseknél jött ki, ezért gondoltam azt, hogy talán közöd van ehhez. Bizony, és itt azt mutatkozik meg, hogy igen, a múltban megvoltak a szokások, a családban, a családfán, a minta, a környezetben, a családi környezetben, abban a közegben, ahonnan ő jön, és megjött jött egy váratlan valami, és inkább ez a te személyed, aki olyan új dolgokat villantottál fel az életében, ami által ez a megkérdőjelezés hát vagy beindult, vagy valószínűleg már benne volt, és így találkoztatok ti, mert az én tapasztalataim szerint ez úgy működik, hogy amikor bennünk már megfogalmazódik valami kétség, vagy valami változtatandó, akkor ahhoz az égiek megküldik a segítséget, úgymond, aki rá tud erősíteni. És itt úgy érzem, hogy te úgy érkeztél az ő életében, hogy már megvoltak benne ezek a kétségek, hogy minden úgy tökéletes-e, ahogy azt korábban fiatalként elképzelte, és akkor megjöttél te, aki erre ráerősített, hogy hát nem biztos. Na és akkor a bíróra kérnék szépen. A bíróra kérek. Hát, lehettek itt veletek, vagy köztetek akadályok a találkozásnak, annak, hogy lehetséges az is, hogy most már, hogy nem nagyon találkoztok, vagy ritkán, pontosan emiatt az akadályok miatt, de az is lehetséges, hogy az ő életében merültek fel olyan akadályok, vagy olyan dolgok, ami aztán őt erre késztették, vagy erre sarkalták, hogy azokat hátrahagyja. És akkor a hamisságra is kérnék még. Igen, és ennek a felismerésével, hogy az ő eddigi élete az csak egy részlete, egy szelete az egész nagy életünknek, ez ő benne felébresztette a reményt, hogy az a belsejében megért szomorúság, amit eddig megtapasztalt, hogy tényleg csak erről szól az élet, az elmulasztható, megszüntethető. Tehát, hogy abból van kiút, van más lehetőség, és ő élhet ezzel a másik lehetőséggel. És ezt látom itt most, hogy ő veled kapcsolatos érzéseiben ez nyilvánul meg. Valószínűsítem újra, hogy a te személyed az, aki benne ezt a reményt fölébresztette, és aki miatt úgy érzi, hogy lehetséges más élet, mint amit ő eddig készpénznek vett, vagy amit ő eddig élt. De mint láttuk, azért vannak neki dilemmái, meg megrögződései, a komfortzónájához különösen ragaszkodik, és ez megnehezíti a jelenlegi helyzetet, de megnézzük azt, hogy hogyan alakul a következő 1-2 hétben az ő élete, a hozzád fűződő viszonya, tehát ennek a szeretett nőnek hogyan alakul a következő 1-2 hétben az élete és a nézőhöz kapcsolatos viszonya, arról mit tudhatunk meg. Erre kérnék szépen most.
Továbbra is azt gondolom, hogy megmarad benne a bizonytalanság, a félelem, azzal kapcsolatosan is, hogy veled kapcsolatosan is, nem csak a jövőjével kapcsolatosan. Egyelőre azt látom, hogy nem mer, gondolkodik rajta, de nem mer belevágni az új életszakaszába. És akkor most kérnék szépen itt a látogatásra, hogy ez mit jelent, hogy miért. Hát, ugye az előbb az is kijött a látogatásnál, vagyis hát az is kijött, hogy veled szeretne erről egyeztetni, hogy te hogyan állsz, milyen ajánlatot tudnál neki tenni, hogyha ő ezt a hamis kapcsolatot maga mögött hagyná, és itt erre voltam kíváncsi, hogy ezzel összefüggésben lesz-e köztetek találkozás, lesz-e olyan megkeresés a részéről, hogy akkor beszéljük meg ezt. És ebben az esetben, ha lesz, akkor javaslom neked, hogy készülj fel rá, gondold végig te azt, hogy tényleg komolyan, hogy mit gondolnál, vagy mi lenne a jó, és ne csak mondd azt, hogy bármi jó lesz, csak jöjjön, mert ez a kisgyereknek a megnyilvánulása, egy felelősségteljes felnőtt, az tényleg végig gondolja a lehetőségeket is, azt, hogy mivel jár, milyen kockázattal jár az ő részéről, beleértve azt is, amit néhány kommentből korábban is láttam, hogy a régi élete az vissza fogja csábítani. És azt hogyan oldjátok meg a visszacsábítást, hogy ő ne essen kísértésbe. És mi történik akkor, ha ő mégis kísértésbe esik? Ezt előre le kell tisztázni, hogy ezt, ha ő nem, de akkor te felkészültél, vagy készülj fel erre. És nem lehet csak úgy, hogy beleugrunk, és mindegy, hogy te nő vagy férfi nézőként nézed ezt mindenképpen javaslom átgondolni, tehát nem old meg a szerelem mindent, bizony, főleg akkor nem, hogyha a másik oldal hajlamos a manipulációra, tehát akit ott akar hagyni például, ha valakit ott akar hagyni az illető, akkor arra nagyon fel kell készülni, hogy az esetleg megtesz mindent, hogy visszacsábítsa, meg a baráti kör, tehát a komfortzóna, amit ott hagy, annak a hiánya mit okozhat, tehát ezek tényleg olyan dolgok, amit érdemes ésszel végig gondolni, érdemes, ez olyan, mint amikor az ember leszokik a dohányzásról, a cigiről, vagy a piáról, vagy bármi másról, bármilyen más függőségétől meg akar szabadulni, ésszel ki kell találni a helyettesítő mozdulatot, szituációkat, és ezeket akár helyette is erre figyelni és végig gondolni, és nem a szőnyeg alá söpörni, hogy majd megoldjuk akkor. Én, aki egyébként nem vagyok annak a híve, hogy így nagyon előre szaladjunk, és egy nem létező problémára is megtaláljuk a választ. Ez viszont olyan, hogy nagy horderejű döntésnek tűnik, és itt viszont föl kell erre készülni. És ezért mindenképpen elgondolásra javaslom ezt. Fú, de hivatalos volt ez. Na, és akkor a bíróra kérnék szépen. Hát igen, itt van a szerelem, tehát hogy itt azért nagyon nagy lesz a vonzás, nagyon nagy lesz a nyomás benne, hogy változtasson. De mint mondtam, a múlt is visszahúzhatja őt, tehát ez ilyen nagyon billegős még ez a következő 1-2 hetes időszak, ezért nem lerohanva, de érdemes felkészülni erre az előbb részletezett lehetőségre is. Ez az, amivel te hozzá tudsz járulni ahhoz, hogy ő könnyebben érezze magát, vagy ő biztonságot találjon nálad, mert fontos, minden női fél részéről ők mindig a biztonságot keresik, azt,
hogy nem csak az anyagi, hanem a lelki biztonságot is, azt, hogy támaszra találnak, hogy te ott állsz mellettük, de ezt úgy tett, kérlek, hogy ne a saját rovásodra, meg ne az ő kihasználását, tehát hogy ne eredményezze azt, hogy ő kihasználásba megy át, hanem egy egészséges arány jöjjön létre, és ez itt fontos. És ezt most azért mondom, mert azt hiszem, hogy nem olyan fiatalok, akik itt érintettek, valahogy én most úgy érzékelem, hogy ez most így ilyen 35 és a fölötti korosztály az, aki leginkább érintett ebben a dologban, és itt már azért egy kicsit megfontoltság az illő. Köszönöm szépen, hogyha itt voltál. Ha szeretnéd, hogy egyéni kivetésen nézzük meg a te helyzetedet, akkor a linken ott van vagyis a leírásban ott van egyrészt a link, másrészt pedig az e-mailes elérhetőségem, ahol személyes kirakást is kérhetsz, tehát úgy, hogy beszélgetünk is, és megbeszéljük azokat, mindent, a kérdésedet is. Ha megírod kommentben a véleményedet, hogy tetszik, vagy ez hasznos volt a számodra, annak nagyon örülök, és nagyon-nagyon hálás vagyok érte, mint ahogy azért is, hogy csak nézitek a videót, és a lájkokért, és a feliratkozásért, és egyébként pedig minden jót kívánok mindenkinek. Sziasztok!